Sziasztok! Ez itt a GTA 5, és ez pedig, kérem szépen, egy körbevezető féleség lesz. El kell mennünk most a tengerpartra. Amúgy nélkülem is tudhatnátok, ez főképp ez a videó az egyik osztálytársamnak készült. A neve, mi a neve? Valami Gecko, várjál. Mindegy, majd rákeresek és leírom és a leírásban ott lesz a csatornája, érdemes ránézni. Na szóval ott egy ilyen maszk jelzés, oda fogunk most elmenni. Igaz, Michael-lel már megvan egy csomó maszk, de azért... Nem, Michael-lel megyek el oda, úgy döntöttem, hogy megmutassam milyen maszkok vannak. Na, szállják ki, Dazsó. Na szóval, váltsunk embert, mondom embert. Hú, de rég játszottam már GTA-val. Na, köszönöm. Aránylag, hogy látom, jó a videó minősége. Na szóval. Ó, de jó, már itt is vagyunk a tengerpartnál. Szuper. Menjünk is ugye a maszk jelzéshez. Nem bánnám, ha lenne valami járgányunk. Tudjátok, mit én? Fogom magamat és becsítelek egyet. Hogy azért legyen egy kis... Most egy terepi motort fogok ide betenni. Essék egy kis plusz a videóba. Terepi motor. Itt van. Tessék, ez egy cheat kód volt. Majd lesz egy videó, amiben csak cheat kódokat fogok bemutatni. De most menjünk a jelzéshez. A cheat kód amúgy ez a járgány cheat kód azért is jó, mert mondjuk ha akartok egy járgányt, vagy egy ilyesmit, vagy egy nagy ugrás, meg ezek, akkor ugye várjatok, most nem forog az agyom annyira. Szóval akkor ugye nem kell lopnotok, hanem becsítelitek. Szóval vannak, akik nem szeretnek cheatelni, ugye, mert mondják, hogy ez csalás, vagy csak azért mondják ezt, hogy mert nem tudják, hogy kell beütni. Szóval értitek. Na, most már itt vagyunk. Nem érdekel. Jó van. Nem értem, miért itt jövök, ha mehettem volna egyenesen itt. Na, azért tanuljuk már megbeszélni. Menjünk. Csak nem akarom megbüntessenek. Vagyis hát, hogy üldözés legyen ebből a kis training videóból. Szerintem kikapcsolom a zenét, hogy nehogy copyright legyen. Na. Lesz. Egy kis trükközés. Hát, de! Nem én voltam. Ő volt itt mellettem. Na. Mindjárt ott vagyunk. What the? Mit pofázol? Téged is elütlek. Vagyis hát ő üt el téged. Na. Itt vagyunk. Ez is forró. Itt vagyunk a maszkboltnál, le is szállok, hogy lehessen jól látni. Vagyis mondom, le is szállok és lehessen kívül is megmutatom melyik utca szélen van. Úgy, erre. Ugye tudjátok, ez itt van Trevor háza mellett, vagyis Trevor városi házánál. A tengerparton. Térképen is ott jelzi amúgy. Meg ugye itt a tengerparton van az a lényeg. És most pedig megmutatnám, milyen maszkok vannak. Csátásó. Ugye Michael-lel már megvettem az összes maszkot. Szóval van egy ilyen kis nokedli. Van egy piros nokedli. Ez a kedvencem. Ez a hozzám illő, nem? Nem, amúgy. Vagyis hát... Semmi, meg se szól. Itt a nigamalac. Van koponya. Nigakoponya. És van egy ilyen cigiző majom. Nem tudom, mennyire látszik, hogy cigizik. La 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 la. D.O.G. Na jó. Ugye itt van a
Másik kedvencem, hát ugyanaz. Ugye van ilyen sima majom is, néger majom, van ilyen maszk, ilyen fura akármi, pankrátor, és ez is pankrátor. Szóval vannak ilyen birkózó maszkok is. Szóval megmutattam, hogy hol vannak, de hogy azért ne hagyjuk abba ilyen hamar a videózást. Szóval ne kelljen, ha már ilyen szépen. Menjünk kezdel. Menjünk. Egyszer majd esküszöm nektek, én is fogok ilyen Minecraft, ilyen GTA filmeket csinálni. Ilyen kis rövideket, mint Herbie. Na, üljél már fel, te. Bazsi gyerek. Menjünk meg, makákó. Menjünk trükközzünk a mocinkkal. A kis trükköző majom. Értitek? Trükköző majom. Haha! Vicces. Na, itt vagyunk a trükkpályán. Azt meg nem merjétek kérdezni, hogy hol a trükkpálya. Whee! Bye bitches! Azért elég itt kell trükköket csinálni. Még ilyen van valahol egy biciklipálya is, azt tudom. Mi? Ouch. Oh man! Hát meg ne halljál már egy motor. Na jó, hát ezt vegyétek úgy, hogy ezt el se kezdtem most mondani. Oh! Úgy, menjünk tovább. What the hell, bro? Ja igen, azért így megmutatom így a partot nektek. Azt a rohadt! Nem tudtam, hogy ennyi életem van. Az kemény volt. Remélem nagyon nem zavar a vaku. Elfelejtettem kikapcsolni. De úgy látom, ahhoz képest jó a videó. Na, töltsél már újra. Jesus Christ. Köszi. Cheateljünk meg. Ó, a maszk az rajtam maradt. Makison műtöttek meg. Most akkor megmutatom a fedett repülőt, azt majd csak más videóba fogom becsítelni. Legyen egy ilyen kis sima kocsika. Bocsi, barka. Nincs valami jó kis. Nem, most egy ilyen. Nem BMX. Zuhanással megyek a partra. Megvan. Úgy, Skyfall. Ez amúgy olyan, mintha repülnél, csak közben zuhansz lefele, de ilyen repülés feelingje van. Mayday. James Bond bevetésen. Zuhanás következik. Ez az. Mi a takari? Nem baj, legalább megmutattunk még egy cheat kódot, akkor mégiscsak természetes. Ja, hát Michael-nel van pénzem, vele hívhatok taxit. Várj, most nem is biztos, hogy oda akarok visszamenni. Hol is van az a... Menjünk észre most a... Nem tudom, bolondozzunk inkább a parton. Vagy nem tudom, hol kéne. Na. Itt tudom, hogy vannak érdekes dolgok. Most menjünk egy kicsit, hülyéskedjünk a golfpályánál. Várj, ugye vele van pénzem? Ó, hogy ne volna. Na szóval. Aha, vele egy icipici pénzem van. Nektek nem látszik, de egy icipici. Szarkasztikusan mondva. Ironikusan mondva. Cinikusan mondva. Igen. Elsoroltam 3 fajtáját annak a bizonyos szónak. Na van, inkább hívok taxit, mert... Ja igen, taxit hívni is lehet. A neve Dovloat Kepko. Ugye, hogy milyen sokat lehet tanulni egy amatőr videóséból. Mert mondjuk már van 8 videóm. La. Na jó, hát ezt anyagoljuk szájjal.
benézünk ide. Amúgy milyen durva már, hogy azt is ilyen jól megcsinálják, ami nincs is rendesen belül meganimálva. Szóval vannak olyan játékok, ahol képesek olyan, hogy megfogják, és így és ilyen olyan, mint a papírból lenne. Nem, mint egy kartonpapírt oda tettek volna, azt ráfestették volna a belüli cucc kombinációkat. Na, menjünk a strandra. Ott menősködjünk. Nem tudom, hol van az a biciklipálya, bocsánat, de kajak nem tudom. Vagy... És van sok ötletem, amit csinálhatnék ebbe a videóba. Hova kéne menni? Húha, nem tudom, hogy mit csináljak most. Szoktam amúgy jókat hülyéskedni a sivatagba. Sivatagba? Mexikóba? Jaj, de szép zene megy. Jó volt a előző kis bevetéses videó. Igaz, Skyfall-lal lehet, hogy még jobb lett volna oda menni. Szóval kiteszel itt? Kemény vagy. Az ott ki! Stopped! Az milyen kocsi? Stopped! Stopped! Állj meg itt! Oh, ilyen kocsit még életemben nem láttam, húzás van! Csessze meg! Videózásban jó! Azt a rohadt mindenit! Ilyen kocsival még nem is mentem. Utána nézek a neten, hogy van-e ilyen cheat kód, mert nekem ez a kocsi kell a lapnak. Szerintem a videó után fogom magam, elmegyek egy helyre, azt úgy elmentem ezt a kocsit, mint a szart. Császtok, parasztok. Azért most már nem vagytok olyan menők. Nézzük meg, milyen szép a térkép. Jó, ez szép volt. Van még 3 percen videózni. Mármint nem vagyok időhöz kötve. Lehet, hogy már is felveszem a következő részét, és majd felteszem mindkettőt. Mert ugye telefonon csak mennyit lehet felvenni? Azt hiszem 15 perc. Ja, 15 perc. Még az előbb mondtam, hogy 3 percen van. Látom is kiírva, hogy 12 percnél jár a videó. Nem. Ezt én nem tudom. Kicsit hülye vagyok. Aha, itt szoktam ilyenek. Csak féltem most a kocsit. Nem baj. Miattatok lett meg ez a jó kis kocsi. Igen, mutatok nektek egy varázslatos dolgutat, ami a GTA-ban tényleg nagyon varázslatos. Ugye itt a benzin, ja igen, már volt egy olyan cseat kódom. Figyelj, itt bebenzinezem. Fuck them. Utás. És akármilyen nehéz elhinni. Nem az ember. Mi? Házi disznójuk is van? Ez így finálénak a videó végére. Ezt a fizikátlanságot. Az mi faszért állt le? Eltűnt a benzin többi része. Oh, Jesus Christ. Hát igen, nem ilyennek szántam a finálét. Nem baj, akkor is mutatunk nektek egy lehetetlen dolgot. És semmi nem fog felégni. Vagyis hát, ugye nem fog felégni, jó van, nem szokása. Akkor ennyi erre a videóra, ez volt a finálé. Már is csinálom a következőt, de az nem biztos, hogy most fog felkerülni. Csákó!